Én is üdvözlök mindenkit, és nagyon örülök, hogy ilyen sokan eljöttetek. És nagyon jó, hogy nagyon kevés embert ismerek innen, így személyesen. Úgyhogy ez egy nagyszerű lehetőség, hogy egy kicsit megismerjük ezt az OpenStack-et, hogy micsoda, meg hogy én mit csinálok. Egy kicsi ilyen felmérést csinálnék az elején, hogy így a közönség hogyan áll össze, hogy ki az, aki ilyen rendszergazda területről van. Oké, kik fejlesztők? Nagyon jó. Kik érzik magukat menedzsernek? Senki. Jó, Krisztián nem számít. Jó van, és ki érzi magát ilyen DevOps-nak? Nagyon jó. Oké, Amazon Cloud-ot kihasznált már közületek. Nagyon jó. Jó van, akkor így megpróbálom így az elejét így elmondani. Röviden bemutatkoznék, hogy én ki vagyok, aki még nem ismer. Én körülbelül 90-es évek közepe óta foglalkozok ilyen Linux-szal, meg open source-os dolgokkal. Ilyen hobbiból kezdtem el, úgyhogy így ráértem vele foglalkozni akkoriban, és tényleg így végigjártam a ranglétrát, még a Krisztiánt, még a, hiszem, a Kiskapu nevű ilyen számítástechnikai boltból ismerem, Szígyurin keresztül talán. Én, amikor először láttam, akkor egy ilyen nagy zsák pingvinnel a háttal jelent meg a boltba, és nekem ott az a nagyon nagy szerencsém megvolt, ott a váltirányítási rendszert fejleszgettem egy ilyen kisebb csapattal, hogy az összes szakkönyv az egy ilyen fél emeletnyi távolságban volt, tehát az összes ilyen open source-os sztorit akkor ott már el lehetett érni, és az így eléggé megfogott engem így a pályám elején. Ami egy ilyen kicsit izgalmasabb terület, hogy egy ilyen Telenor tulajdonú cégnél voltam CTO egy pár évvel ezelőtt, ami egyfajta ilyen telkós hátteret ad. Mi főleg ilyen mobile messaging platformokkal foglalkoztunk, tehát ilyen SMS-eket küldözgettünk föl alá a nagyvilágba. Elég nagy számba, tehát ilyen milliárdos forgalmat csináltunk SMS-ből, azt azért vissza lehet osztani, hogy mennyi adatforgalmunk volt akkoriban. És ez nagyjából úgy nézett ki a cég, hogy itt Budapesten volt a központ, és Csehországban, Lengyelországban, meg Romániában volt branch office, meg amiatt, hogy ez egy Telenor tulajdonú cég volt, és a Telenornak vannak Pakisztánban érdekeltségei, ezért még Pakisztánban is volt egy irodánk. És ami nagyon izgalmas volt, hogy ott fölépítettünk Pakisztánban egy szoftverfejlesztő központot, nem outsourcelt emberekkel, hanem saját fejlesztő csapattal. És ennél a cégnél a szoftverfejlesztésekért és a üzemeltetésért voltam felelős. Ez egy ilyen merge utáni történet volt, már is ott szinte majdnem minden adatbázis kezelő előfordult, IBM DB2-ünk talán nem volt. Tehát így el lehet képzelni a rendszert, amiből ott valamit építeni kellett. És hát akkor még nem volt OpenStack, tehát hogy így VMware-rel próbálkoztunk, és így utólag így nagyon sok problémánkat megoldotta volna egy ilyen open source-os cloud rendszert, hogyha akkor tudjuk használni. És az a cég itt megszűnt Magyarországban, Pakisztánba továbbvitték ugye, és én utána néhány szolgáltatással így továbbmentünk egy ilyen saját cégbe, és a Ubuntu Planeten találtam egy ilyen kis rövidke blogbejegyzést, olyan 2010 nyarán talán, hogy ez az OpenStack történet így elindult, és hogy a NASA meg a Rackspace így valamit összehozott. És igazából én onnantól kezdve OpenStack kezek, az azt jelenti, hogy szinte majdnem az elejétől kezdve, hogy elindult ez az egész OpenStack-es történet, tényleg egy ilyen pár hónapos lemaradásom van a nagyon kor csapattól. És ami engem nagyon megfogott ebbe az OpenStack-es sztoriba, borzalmas volt egyébként az elején, hogy ugyanaz az Enterprise architektúrája volt, mint amit mi a telkóban használtunk. Tehát azért ott a SMS mobil platformán el lehet képzelni, hogy ekkora forgalom mellett akár egy órás kiesés is mekkora veszteséget okozott. Tehát nyilván ezért nagyon fontos volt, hogy megpróbáljuk úgy fölépíteni a rendszert, hogy ezeket a leállásokat valahogy túlélje a történet. És az OpenStack pont ugyanazt az architektúrát hozta föl, mint amiket mi építgettünk. És hát még nagyon kezdetleges volt, de azt hiszem engem ezen a ponton megvett. És innentől kezdve én alapítottam itt az OpenStack-es user groupot egy pár évvel ezelőtt. Rendszeresen eljárok az OpenStack-es summitokra, tehát ezekre a nagyobb rendezvényekre. Most volt Párizsban az volt nekem a hetedik, tehát hogy ezt már egy ideje csinálom. Egy ilyen OpenStack ambassador pozíciót kaptam az alapítványtól,
összesen ketten vagyunk ilyen ambasszádorok egész Európában, tehát nagyjából ezt a munkát csinálom, hogy megpróbálom így a tudást terjeszteni, vagy a hitet kicsit így továbbadni valamilyen szinten. És ezen felül csinálunk egy ilyen nagyméretű rendezvényt, egy csak OpenStack-kel foglalkozó, ilyen egynapos regionális csak OpenStack kládos rendezvényt. Ebből most már kettőn túl vagyunk, és jön a következően 2015 nyarán valószínűleg. És ott olyan szintű támogatást kapunk kintről, hogy tényleg Amerikából ide utaznak, meg a Silicon Valley-ből előadni erre a rendezvényre. És hogy igazából mi is a OpenStack, ez egy ilyen nagyon nagy kérdés, ugye mindig sokat beszélünk róla, OpenStack mindenhol lehet hallani, van egyfajta hype körülötte, mondjuk akkora nincs, mint a Dockeré, mert a Docker az most mindent elvisz. De hogy az OpenStack igazából arra jött létre, hogy egy ilyen nyílt forráskódú felhő megoldás nyújtson a iparágnak, ami tényleg nagyon skálázható, egy komplett platformot ad, és a publikus felhő és a privát felhő problémakörét is meg tudja oldani. Tehát ez azt jelenti, hogyha aki már találkozott Amazonnal, igazából az Amazon funkcionalitását meg lehet vele oldani, azzal a plusszal, hogyha nekem esetleg olyan vállalati környezetem van, hogy nem szervezhetem ki mondjuk jogszabályi környezet miatt a rendszereimet vagy az adataimat egy publikus felhőbe, ugyanazt a felhőszolgáltatást házon belül föl tudom építeni ezekkel az open source eszközökkel. Nyilván ez a történet valamikor elindul, tehát ez nem lesz egyik napról a másikra, de az OpenStacknek ez egy küldetése, hogy ezt a problémakört egy ilyen világméretű összefogással megoldja. Igazából valahogy innen indultunk el, hogy a NASA-nak, ők ugye egy ilyen állami cég, és furcsa módon Amerikában az állami cég így megpróbál spórolni, és van kb. 300 szervezeti egységük. És mindegyik szervezeti egységnek volt egy weboldala, ami egy valamilyen helyi kis hosting szolgáltató üzemeltetett, és néhány ember rájött arra, hogy mi lenne, hogyha ezeket a weboldalakat bevinnénk egy felhőbe, és ezt a sok kicsi szerződést megszüntetnék, egy csomó bürokráciát, meg költséget meg tudnak vele spórolni. Viszont nem találtak olyan cloud megoldást a piacon, amire azt mondták volna, hogy ez jó. Tehát nyilván ott volt a VMware is a közelben, de mivel állami cég volt és spórolni akartak, ők úgy gondolták, hogy inkább megoldják így házon belül maguk. Egy ilyen nagyon rövid sztori, úgy kezdődött, hogy ilyen hatfős csapat leült egy csütörtök délután, és hétfőn az első virtuális gép az beindult a cloudjukba. Tehát, hogy ez ilyen, igazán ilyen agile csapat volt, és onnantól kezdve, hogy elkezdtek vele foglalkozni, 3 hónapon belül az első NASA-s weboldalak is beköltöztek ebbe a felhőbe. És hát ők igazából ezt a compute részét oldották meg, tehát ez azt jelenti, hogy az összes ilyen hypervisorral kapcsolatos management feladatot le tudták fedni, tehát tudtak virtuális gépet indítani, volt ami alaphálózatuk, amit alá tudtak rakni. A másik szál, a Rackspace nevű amerikai cég, ők alapvetően egy ilyen viszonylag nagy és ismert hosting provider kint az USA-ba, és a Londonban is van egy adatközpontjuk, és ők is elkezdtek házon belül valami kis cloudos megoldást építeni, mert hát nyilván ők is látták, hogy az Amazon úgy elkezdett mozgolódni, és megpróbáltak ők is ráugrani erre a történetre, és valamit így fejlesztettek házon belül, de úgy nem volt az igazi. És van ez az úgynevezett ilyen Object Storage rész, amit ők megírtak Pythonba. Ez az Object Storage, ez egy ilyen kicsit furcsa állat. Alapvetően a cloudba kétféle tároló típust különböztetünk meg. Az egyik a Block Storage, amiben ilyen sima kötetként föl tudjuk csatolni, mint hogyha egy ilyen hard disk lenne, vagy valami SAN volume, amit bebírunk csatolni egy virtuális gépbe. Ez a Block Storage, az Object Storage pedig egy olyan szolgáltatás, amelyet van egy ilyen API, és tök buta az egész, annyit tudunk csinálni egy úgynevezett bucketet, ami olyan, mint egy könyvtár, és abban be tudunk dobálni különböző fájlokat. És nagyjából nincsen ez a fal szerkezetű könyvtár struktúra, mint amit egy ilyen hagyományos fájlrendszerben ismerünk, hanem ez az egy szint van. Ugye ez ilyen nagyon furának hangzik, hogy ezt tudjuk használni, viszont a másik nagyon nagy előnye, hogy ezt nagyon könnyen lehet replikálni, amiatt, hogy nincs egy ilyen bonyolult struktúra beleépítve. Tehát ez az Object Storage, amit a Rackspace lefejlesztett. És nagyon érdekes a történet, hogy milyen véletlenek vannak a világban. Kiderült az, hogy a NASA is ilyen Python alapon fejlesztette le a compute részt, a Rackspace is ugyanezzel a módszerrel dolgozott ilyen Object Storage területen,
És kiderült, hogy egy Arista nevű cég volt az ő switch beszállítójuk, és az Aristánál egy összeértek a szálak, és szóltak nekik, hogy srácok, hát ti majdnem ugyanazt csináljátok, ez teljes szimbiózis van a két termék között, mi lenne, ha beszélnétek egymással, mert hogy a NASA-nak kéne valami object storage megoldás, ugye a Rackspace-nek meg nem ártana, hogyha lenne valami normális compute megoldása erre a cloudra. És akkor így leültek beszélgetni, teljesen meglepődött a Rackspace-es csapat, amikor kiderült, hogy a NASA-nál nem 300 ember dolgozik ezen a sztorin, hanem csak 6-an. De hát ugye NASA-nál meg ilyen bürokratikus nehézségek voltak, hogy az ottani csapat azt szerette volna, hogy open source-ba legyen kiadva ez a compute rész, ami nem volt egy ilyen egyszerű történet elintézni egy ilyen állami cégnél. De valahogy ez így ilyen véletlen folytán, van egy ilyen Chris Kemp nevű srác, nem tudom, hogy ki hallott róla, ő a NASA-nak volt a CTO-ja. És a Chris Kempnek nagyon jó kapcsolatai voltak az Obamával, és valahogy keresztül tudta tolni ezt a történetet az Obamán keresztül, és egy ilyen zöld lámpát kapott a egész OpenStack-es történet. Tehát onnantól kezdve megnyíltak ezek a csatornák, és ketten el tudták indítani azt a terméket, amit úgy hívnak most, hogy OpenStack, egy compute meg egy object storage komponenssel. Igazából, hogyha megnézzünk, hogy mi kell egy komplett felhőszolgáltatás, ez egy tényleg nagyon alapvető minimum, amit mi felhőszolgáltatásként el tudunk képzelni, de ők azt gondolták, hogy ha megnyitják a kódot és megpróbálnak más iparági szereplőket is bevonni ebbe a történetbe, akkor esetleg lehet valami értelmes kifutása. Tehát nyilván látták már az iparágban milyen open source-os sikertörténetek voltak, mondjuk nézzük magát a Linuxot, vagy akár a Apache-ot, mint webszervert, tehát hogy valami hasonlót próbáltak meg fölépíteni. Ugye ami nagyon fontos, hogy mind a kettőnek ez a standard HTTP alapú REST API-ja volt, ami igazából ezen a szópos XML-es interfészen kicsit túlmutat, hogyha valaki már dolgozott közületek ilyennel, az azért látja, hogy anno ugye a CERN-ben ez a HTTP nem volt egy hülyeség, amikor feltalálták, tehát hogy nem csak weboldalakat lehet rajta nézni, meg pornót, hanem igazából ez egy ilyen nagyon, nagyon komolyan fölépített kommunikációs módszer, amivel akár ilyen a lekérésen kívül föl is lehet tölteni fájlokat, vagy törölni, vagy bármilyen erőforrást, ami a neten van. Ugye az URL is egy ilyen kicsit komolyabb történet, annál, mint hogy beírok egy címet, tehát azok tényleg ilyen erőforrásokat reprezentálnak. Hogyha valakit esetleg érdekel ez a sztori, és járt kint Genfben, a CERN-nek a központjában, ott van ez a Globe nevű ilyen kiállító hely, és ott a eredeti vázlat ki van rakva, amin a HTTP-nek a felépítése látszik. Tehát, hogy igazából ezt is valamilyen szinten az internetnek köszönhetjük. Tehát az volt a vízió, hogy egy gyorsan növekvő nyílt platformot építsenek. És akkor ezen így elkezdett mindenki dolgozni, elkezdtek páran becsatlakozni az iparáktól, és akkor viszonylag hamar sikerült egy ilyet így összehozni, tehát egy alap architektúrát. Ugye hát senki nem mondta, hogy a cloud ez egy ilyen egyszerű történet lesz. Nyilván azért kell iparági összefogásra, hogy ezt a viszonylag komplex problémakört azért megbírjuk oldani. Én azt szokták mondani, hogy ezt az ábrát ezt nem szabad mutogatni, nekem általában szintén hasonló reakcióim szoktak erre lenni. De igazából ezt azért kicsit le lehet butítani, tehát hogy igazából maga az OpenStack az egy program. Az OpenStack az arra irányul, hogy ezeket a cloud-dal kapcsolatos open source-os feladatokat megoldjuk. És ez a program különböző ilyen komponensekre épül. És akkor hogy mi is kell egy cloudhoz, hogy egy cloudot össze tudjunk rakni. Alapvetően ugye kell a computer rész, hogy ilyen kis virtuális gépeket el tudjuk indítani, leállítani, esetleg átmozgatni egy másik gépre. Akkor kell egy úgynevezett ilyen image storage, ahol a virtuális gépeknek a sablonjait ugye le tudjuk tárolni. Ez egy ilyen nagyon érdekes történet, a múltkori ilyen OpenStack-es meetupon jött föl, hogy a Balabitnél elkezdtek OpenStack-ezni, és hogy nagyon sok olyan problémába belefutottak, hogy nem értették az alapterminológiát, hogy mi miért van, meg hogyan. És hogy az Amazonnál is, meg ebbe a cloudba is, hogy úgy kell elképzelni ezt az egész virtuális gépet, hogy van egy ilyen image sablonunk, amiből elkezdünk építkezni, és amikor elindítok egy ilyen virtuális gépet, akkor megfog mondjuk egy Ubuntu image-et, azt egy ilyen schedulerrel elhelyezi a clusternek valamelyik pontján, és akkor abba beinjektálja a megfelelő SSH kulcsokat, meg lefuttatott esetleg ilyen skripteket, amiket megmondunk neki. És ez általában úgy szokott működni, hogy a legtöbb esetben, nyilván ez konfiguráció kérdése, de ez nem perzisztens adattárolóval működik. Tehát azt jelenti, hogyha ott valami hiba történik a hardveren, vagy esetleg én leállítom a gépet, akkor az azon tárolt adatok elvesznek.
És ez egy nagyon fontos különbség a virtuális gépekhez képest. És nyilván erre jött egy olyan megoldás, hogy ezért találták ki a block storage-ot, ami arra szolgál, hogy egy ilyen perzisztens adattárolót adjon az egésznek, amit ilyen volume-ba be tudunk csatolni. És akkor innentől kezdve majd jön az a izgalmas rész, hogy kicsit másképp kell üzemeltetni ezeket a cloudos rendszereket, mint a hagyományos VMware-es vagy virtuális gépes megoldásokat, mert ugye itt az a paradigma, hogy minden elromolhat. És igazából eddig is elromlott minden, csak ezzel így nem nagyon foglalkozott senki, és akkor csodálkoztunk, hogyha valami megáll, de itt alapvetően arra kell tervezni, hogy bármi elromolhat. Tehát egy való világból való példa, hogy az egyik nagy cloud szolgáltatónál ledöglött valamelyik instanszunk, és igazából ott van a support, meg válaszolnak egy pár órán belül, meg 24 órán belül megoldják. De hogy én gyorsabban indítottam egy másik gépet a meglévő konfigurációk alapján, mint hogy megvárjam, hogy a support bármit is reagáljon, és ment tovább a szolgáltatás. Nyilván egy klaszteres környezetben ugye föl lehet építeni úgy, hogy különböző zónákra vannak osztva, amik tényleg fizikailag el vannak szeparálva, és hogyha az egyik fele meghal, azért nagy eséllyel a másikon még tovább tud élni a szolgáltatás. Ez nyilván ilyen adatbázis környezetben azért már egy izgalmasabb téma egy kicsit, hogy ezt hogy is lehet összehozni. Tehát az image szolgáltatás az igazából erre szolgál, hogy ezt az alapimidzset tárolja valamilyen szinten. Akkor van egy úgynevezett identity, ez arra van, hogy a különböző felhasználó neveket, hozzáféréseket, különböző tenantoknak azonosítóit tárolja. Tehát alapvetően egy ilyen OpenStack megoldás, ilyen multitenant, az azt jelenti, hogyha mit tudom, van egy Nokia, és azon belül vannak business unitok, akkor a business unitoknak teljesen különálló kis területeket tudok kiosztani, akár ilyen szervezeti felépítés alapján is. És ez igazából a layer 1, ami tényleg alapminimum ahhoz, hogy egy OpenStack tudjon működni rendesen, ez az alapcompute infrastruktúra. Ugye erre épülnek ilyen kiegészítő szolgáltatások már, az egyik a Cinder nevű komponens, ami egy ilyen block storage, ugye erre van a Swift nevű object storage, és ezt azért egy kicsit megjegyezném, hogy alapvetően object storage az így lefedi a tevékenységet. A Swift az meg a konkrét komponensnek a neve. Tehát, hogy igazából nem kötelező Swiftet telepíteni bele, hogyha mi írunk például egy hasonló komponens, vagy leveszünk valamelyik gyártótól egy olyan komponest, ami az object storage API-ját tudja, tehát API szinten kompatibilis, azt rakok mögé, amit akarok. És innentől kezdve, hogy open source-os a történet, igazából a lehetőségek végtelenek. A Neutron ez a hálózati részt próbálja megoldani, akkor vannak ilyen egyéb kiegészítések, a Sailometer az egy ilyen telemetria rendszer, alapvetően azt úgy kell elképzelni, hogy nagyon sok információt összegyűjt a cloudból, és abból fel tudunk építeni mondjuk egy komplett számlázást akár az ügyfél irányba is. Tehát komplett számlázási megoldást nem ad, de viszont megadja azt a rendszert, ami összegyűjti nekünk az adatokat, hogy a saját számlázási rendszerünkbe tudjuk illeszteni. Akkor a Horizon ez egy ilyen dashboard megoldás, ami azt jelenti, hogy egy ilyen grafikus felhasználói felületet ad. Az OpenStack-nél így össze lehet klatkingatni a dolgokat, tehát hogyha olyan kedvünk van, akkor össze tudunk klatkingatni magunknak valami egész komoly infrastruktúrát belül, de mivel igazából ez ilyen REST API-ra épül, az egész OpenStack, ezt nem vagyunk kötelesek így csinálni, tehát hogyha mi írunk rá egy scriptet, vagy valamilyen más alkalmazást, akkor azt ugyanazt a tevékenységet meg tudja csinálni, amit a Horizon el tud végezni. Akkor ami ezen felül van, ilyen egyéb szolgáltatások, az egyik az ilyen Heat, az egy úgynevezett orchestration. Az Amazonban is van egy ilyen hasonló templating rendszer, hogy egy YAM, vagy JSON, vagy XML file-ba le lehet írni mondjuk egy komplett webes cluster. És akkor a Heat azt el tudja indítani, nyilván ezt össze lehet integrálni a telemetriával, és akkor a telemetriával együtt lehet olyan megoldást építeni, hogy például egy autoscaling megoldás, vagy bizonyos paraméterek alapján meg lehet azt csinálni, hogyha alacsony a terhelés, akkor mondjuk csak 5 instanszon fut, ami kiszolgálja a webes terhelést, hogyha meg nagy, akkor mondjuk egészen kiskálázódik 20-ig, vagy amit beállítok neki, tehát ezeket így össze lehet konfigurálni. Akkor a Trove az egy ilyen database as a service, viszonylag egy ilyen egyszerű API-t ad arra, hogy adatbázisokat hozzunk létre, vagy az adatbázisokhoz ilyen mentéseket rendeljünk hozzá. A Sahara az pedig egy ilyen hadupos megoldás akar lenni. És most kicsit így átugrálunk. És eddig ugye ezek voltak, amik ilyen OpenStack Core programok, tehát hogy az OpenStack ezeket támogatja.
egy alapszinten, de itt az OpenStack, mivel egy ilyen mission, folyamatosan jönnek be új komponensek, és hogy ebből ilyen elég nagy fájtok vannak, hogyha valaki megpróbál bekerülni, hogy ezt hogyan lehet egyáltalán elérni. És az egyik lesz ez az akar, ez egy ilyen queue megoldás, a HP kezdte fejleszteni, ez egy ilyen queue as a service megoldás lesz, a Designate az egy ilyen DNS szolgáltatás, az Ironic pedig Bare Metal lesz, ami azt jelenti, hogy attól, hogy valami OpenStack vagy Cloud, nem kell virtualizációnak lennie. Tehát, hogy azt is el lehet képzelni, hogy fogok egy jó nagy adag vasat, és hogy arra ezeket az image-eket vagy operációs rendszer képeket nem egy virtuális gépbe telepítem bele, hanem konkrétan rátelepítem a vasra. Tehát a HP-nak a saját OpenStack alapú cloud megoldása az úgy működik, hogy ők két cloudot raktak össze. Van egy ilyen belső cloud, ami ilyen Bare Metal-ként fogja föl ezeket a clusterba lévő fizikai szervereket, és amikor szeretnék egy új Bare Metal-t betolni, vagy ötöt, akkor ezt ő csak beregisztrálja a saját cloudjába, és azokat a, mondjuk azt mondom, hogy ebből a nódból most egy object storage lesz, akkor az object storage-hoz tartozó image-eket rátelepíti és felkonfigurálja. Vagy akár van nekik ez a Moonshot nevű gépük, nem tudom, hogy ki látta. Azt az nagyjából úgy néz ki, hogy ilyen fiókok vannak benne, és ilyen áremes vagy inteles gépeket lehet így fölülről beledugdosni, körülbelül olyan 40-et. Az egy ilyen tipikus felhasználási területe annak, mondjuk ez egy ilyen 5 magas gépet kell elképzelni, tipikus felhasználási területe annak, hogy nyilván azok nem ilyen óriási erős processzorok benne, de mondjuk virtualizáció nem feltétlenül jó, de ilyen Bare Metal-os megoldása tökéletes. Tehát, hogy nagyjából ezekből a programokból áll a OpenStack, egy ilyen elég nagy közösség van erre már ráépítve egy világszinten, aki ezzel foglalkozik. Tehát ez valószínűleg holnap nem lesz vége ennek a történetnek, mert hát az összes nagy vendor beállt mögé. Tehát itt van benne a HP, az IBM, akkor a AT&T, itt van benne a Fujitsu, az Oracle, mit tudom én, az Avaya, ilyen telco szinten az Ericsson, tehát szinte majdnem mindenki ide becsatlakozott ebbe a sztoriba, és szinte olyan az egész, mint a Linux történet, hogy elindultunk valami kis alap open source-os dolggal, és az egész iparágit most elkezdi hozzárakni a saját kis történetét. Ugye, hogyha egy kicsit így belenézzünk a motorháztető alá, hogy is néz ki, ugye láttuk ezeket a programokat, az egyik programnak, ennek a Trove-nak a belső architektúrája, és tökre örülök, hogy most erről kicsit itt tudok beszélni, érteni fogjátok, hogy miről van szó, ezzel csak ijeszgetni szoktam az embereket. Tehát, hogy ez a Trove, ez egy tipikusan ilyen adatbázis, ez a service. A legtöbb OpenStack komponens igazából egy ilyen management, ilyen control plane-t ad a különböző erőforrásoknak a kezeléséhez. És a Trove ugye adatbázisokat kezel, ezek már konkrét szoftver komponensek, amik bele vannak építve. Ugye így van felépítve az egész, hogy mivel ez egy cloud, és egy kicsit másképp néz ki, mint egy hagyományos alkalmazás, a legtöbb komponens ilyen stateless. Tehát azt jelenti, hogy van ez a Trove API komponensem, abból mondjuk egy clusterben ilyen 40-et így egymás mellé így szét tudok teríteni. És hogyha előtte van egy load balancer, normálisan összekonfigurálva, ugye akkor kisebb eséllyel fog a hardware hiba miatt lepusztulni a szolgáltatásunk. Ugye van mögött egy valós adatbázis, de ez a Trove adatbázis, de ott inkább csak ilyen állapoti információkat tárolnak. Ugye az az adatbázis, ami a Trove DB, az OpenStack nem mondja meg, hogy mit használjunk. Tehát ő tényleg csak egy felület ad ehhez az egészhez, és mondjuk MySQL-t lehet mögé rakni, vagy Galera Clustert, vagy PostgreSQL-t, hogyha valakinek ahhoz van kedve, mondjuk Oracle DB-t még nem hallottam, de az se lehetetlen megoldás. Tehát, hogy mögé lehet azt is számolni, hogyha valaki is szeret sok licencet fizetni azért. Tehát van egy Trove API-nk, ami igazából nem csinál sem más, csak tényleg egy API felületet nyújt kifele a kliensünk felé, ami ugye HTTP-n keresztül kommunikál, és hogyha az API validálta a bejövő kérésünket, tehát az úgy formailag megfelelt, akkor egy ilyen RPC híváson keresztül az úgynevezett Trove Task Managernek kidobja, ugye ebből a Task Managerben is több lehet egyszerre. Az most nincsen fölrajzolva, de az RPC-ben ül középen egy ilyen messaging queue megoldás. Tehát az azt jelenti, hogyha 20 task managert föltelepítek, és mondjuk az egyik nem tudja rendesen kivenni az üzenetet, mert elhal, akkor vissza fog kerülni a queue-ba a üzenetünk, és akkor majd egy másik kiveszi és feldolgozza. És a Trove az bizonyos feladatokat ellát,
És ezen felül van egy ilyen úgynevezett database instance, tehát úgy néz ki, hogyha kérünk egy új adatbázist, akkor a Trove azt fogja csinálni, hogy megfogja, és a mi cloudunkba az összes többi OpenStack-es komponenssel együttműködve elindult egy virtuális gépet, amiben mondjuk egy tök egyszerűen MySQL példány van benne. És a Task Manager ezen kívül még ugye beletelepít egy úgynevezett Trove Guest Agent-et, és RPC-n keresztül kommunikál vele, tehát hogyha azt mondom, hogy most kérek egy SQL backupot, akkor a Guest Agent-en keresztül el fogja indítani a adatbázis backupot, amit mondjuk egy ilyen switch-es object storage-ba az eredményt le fogja rakni. Nyilván ez megint implementáció kérdés, hogy ez hogyan van megoldva. Ez most egy ilyen nagyon hot topic így az egész OpenStack-en belül, hogy ez a Trove hogyan fog tovább fejlődni. Nyilván ugye sok adatbázis gyártó fogja hozni a saját megoldásait. És igazából nekünk már nem kell törődni, mi van mögötte, mert tényleg a szoftverünket erre a Trove API-ra fölkészítjük, akkor utána bármit el tudunk vele kezelni. És van egy úgynevezett ilyen Trove konduktorunk, ami viszont arra szolgált, ez kicsit ilyen hackkelés, hogy egy RPC felületet nyújtson az adatbázis irányába. Tehát annak az a célja itt az egész rendszerben, hogy az instanszok azok közvetlenül ne érjék el az adatbázist egy ilyen SQL kapcsolaton keresztül, hanem csak egy ilyen application layeren keresztül lehet kommunikálni. És ha ezt így szépen összerakott ott nekünk belül egy MySQL adatbázist, akkor az SQL client az közvetlenül ahhoz az adatbázis példányhoz fog fölkapcsolódni. És akkor ez egy komponens volt a sok projekt közül. Tehát a Keystone meg a Compute-ot is így föl lehet rajzolgatni, így el tudnánk így reggelig beszélgetni erről, hogy ezek hogyan működnek. És hát nagyjából most ennyi körülbelül ilyen 20 program van, tehát azon kívül, hogy itt ilyen komponenseket fejleszgetünk, ugye nagyon sokan megszoktunk azon lepődni, hogy a szoftver fejlesztés az nem csak programozásból áll ám, hanem néha azért kell dokumentációt is írni, meg ezt tudom, hogy senki nem szeret, de hogy azért itt azért próbáltak egy ilyen projektet elindítani, és most már így kezd egészen jól működni. Tehát most voltak olyan open source-os ilyen community kezdeményezések, hogy aki nagyon lelkes volt ebbe a dokumentáció készítés témába, őket megfogták, mondjuk azt az 5-6 embert, és őket elvitték Austinba, adtak nekik egy hétig pizzát, és akkor egy hét alatt írtak egy könyvet például. És most már aztán körülbelül a második vagy harmadik könyv jött ki, tehát ezeket el lehet érni az OpenStack oldalon, mindegyik open source-os, és megpróbálja ezeket a kezdő lépéseket kicsit így jobban segíteni. Ez nagyon rossz volt mondjuk a projekt elején. Tehát, hogy ez általában így van, hogy a open source-os projekt az olyan, mint a Monty Pythonban ez a Brontosaurus elmélet, hogy nem tudom ki látta ezeket, hogy minden Brontosaurus az elején az nagyon vékony, a közepén vastag, a végén nagyon vékony, most az open source projekt az ugyanaz. Tehát minden open source projekt egy borzalom az elején. Tehát én, amikor megláttam ezt a názás kódot, kiszedtem a Gitről, azt mondtam, hogy én erre az űrhajóra nem vagyok hajlandó felszállni. De hogyha így kinövi magát a projekt, azért nagyon komoly ilyen minőségi ugrásokat sikerül vele elérni. Ami egy nagyon fontos projekt, az a úgynevezett infrastructure. Tehát, hogy mivel ez egy ilyen nagyon nagy összefogáson alapul ez a projekt, az előző release-t az körülbelül olyan 1550 commit érkezett be az OpenStack-es projektekbe, ezek csak a core projektek, amik benn vannak. Tehát erre kellett egy komoly infrastruktúrát összerakni, egy ilyen Continuous Integration, Continuous Deployment rendszert, ami arra is szolgál, hogyha én valamit belefejlesztek ebbe a sztoriba, innen bárki be tud csatlakozni egyébként. Tehát, hogyha valami szarak és van hozzá affinitásunk, hogy rájövünk, hogy mi nem jó, és ki tudjuk javítani, akkor be lehet küldeni a patchet, és valószínűleg be fogják fogadni, és úgy össze van rakva az egész infrastruktúra rendszer, hogyha én most beküldök egy patchet, akkor az egy rengeteg teszten le fog futni. És hogyha lefutott a rengeteg teszten és átment, akkor van egy ilyen manuális review process benne, hogy az embereket még azért teljesen nem bírjuk nélkülözni, úgyhogy még az emberek is megnézik, hogy akkor mi lett benne elrontva, akkor visszadobják általában, meg még négyszer. És akkor, hogyha ezt a kört így lebírtuk futni, akkor, és kaptunk rá egy approve-ot, akkor utána be fog kerülni magába a valamelyik komponensbe az, amit mi írtunk. Tehát azelőtt, hogy ez a minőségbiztosítási rendszer felállt volna, nagyon-nagyon sok bug volt benne. Tehát tényleg rengeteget kellett küzdeni. Most ez a tendencia azért folyamatosan csökken, nyilván hibátlan szoftver nincsen, de valószínűleg ennek az oka, hogy nincs elég unit tesztünk.
Tehát, hogy ez egy ilyen folyamatos fejlődés eredménye, ami ilyen minőségben próbálunk előre menni. Van egy nagyon komoly release cycle managementünk, tehát most úgy néz ki a sztori, hogy ilyen fél éves release ciklusok vannak. De mivel ez egy open source-os projekt, ugye senkit nem kell, hogy ezt kössön. A Rackspace-ék például úgy érezték, hogy ők a trunkot akarják használni, -2 hét. Mert ők bátrak. És igazából felépítettek egy olyan minőségellenőrzési folyamatot még az egész sztoriban, hogy tényleg le tudják annyira tesztelni a saját patch-eiket, vagy azokat a patch-eiket, amiket a közösség készít, hogy nyugodtan be tudják rakni a public felhőjükbe. Mert hogyha valami rossz, az úgyis ki fog jönni, és akkor hamar ki fogják javítani általában ez a történet. De ilyen meglepően stabilan tudják ezt üzemeltetni. Tehát, hogy ez a rolling upgrade-es modell, amit akár ilyen napi szinten tudnak frissítgetni. Nyilván ezt ugye rengeteg automatizálás nélkül nem nagyon lehetne megtenni. Mutatok még egy ilyen nekem kedves példát, hogy egy ilyen REST hívás hogy néz ki. Hát nagyjából egy ilyen körparancsból, hogyha valaki ráír, akkor el lehet vezérelgetni egy OpenStack-et. Hogyha valaki majd megpróbálja feltelepíteni és játszani vele, a debugoláshoz azt én nagyon tudom ajánlani, mert ez sokat segít. Igazából HTTP az egész. De autentikációs token van benne, egy hostot kell meghívni, és az API-nak mindegyiknek van valami végpontja, ezek le vannak dokumentálva. Ez mondjuk szerintem konkrétan lekérdezi a elérhető szervereket, amit a adott autentikációs tokenhez kapcsolódik. Ugye ez a token story, ez úgy néz ki, hogy van ez a Keystone nevű komponens. Mondjuk, hogyha nekem van egy felhasználó nevem jelszavány, akkor ezt odafordulok a Keystone-hoz, ott beautentikálom magam, kapok egy token, szerintem ez most már iparágban egy viszonylag elterjedt, és utána, amíg lenne már a token, addig én azzal tudok garázzálkodni, és nyilván a tokenhez vannak hozzárendelve a különböző ilyen hozzáférési szintek. Tehát itt valószínűleg csak a saját szervereimet fogom látni, amiket én indítgattam el. Jó, hát nagyjából szerintem olyan 10. release-ünk volt, azóta az már megjelent 16-án, csak ez még Bécsben volt az előadás, ahol éppen aznap még nem jött ki. Általában az a szerencsénk, hogy ilyen amerikai idő szerint release-elnek, és akkor mi még tudunk egy kicsit egy utolsó pillanatot varázsolni, hogyha kell benne. Hát 2011-ben indult az elején, most tényleg 10. release-nél járunk, utolsó 3-at támogatják valamilyen szinten. Ez nyilván majd az is kérdés, hogy ki hogyan találkozik az OpenStack-kel, milyen support szinteket kap hozzá. Meg nyilván attól is függ, hogy hogyan tudja az upgrade kérdést megoldani, hogy mit használ. Tehát a HP-től egy nagyon érdekes sztori, ők belefutottak abba, hogy ők a Diablo-ból építettük egy publikus felhőt, és aztán rájöttek, hogy nem bírják upgrade-elni. Aminek az volt az eredménye, hogyha valaki használt HP-s felhőt, hogy egész egyszerűen egy adott pillanaton építették mellé egy másikat, és akkor megkértek mindenkit, hogy akkor most másolja át oda a erőforrásait, és küldtek egy kis kedves leírás, hogy az SCP az hogyan működik. Fantasztikus volt. Viszont amióta átálltak, azóta nincsenek ilyen problémák, tehát megoldották ezt az upgrade kérdést, és tudják a háttérbe upgrade-elni a sztorit, és azóta meglehetősen stabilis a történet. Tehát ez tényleg ilyen early adopter szint volt, én nekem voltak még ilyen alfa szintű hozzáféréseim, tehát ott azért voltak vele gondok. Tehát olyan nagyon ilyen enterprise szolgáltatásokat akkor még nem lehetett belerakni, most már azért nyugodtabb szívvel. És hogy miért jó egyáltalán az OpenStack-es sztori? Ugye az a mondás, hogy a vendor lock-int el lehet kerülni vele valamilyen szinten. Nyilván ez felhasználástól is függ meg, hogy mi mennyire szerelmesedünk bele az egyik nagy enterprise-ba vagy a másikba, aki OpenStack-et gyárt. Standard interfészek vannak, tehát de facto open source cloud szabványá kezd válni, amit a OpenStack csinál. Ugye magára, a szervezetre úgy van felépítve, hogy kiszervezték az összes jogot, meg minden ilyen stratégiát, ami ide kapcsolódik egy ilyen úgynevezett ilyen OpenStack alapítványba, amire igazából egy cégnek nincsen ráhatása, tehát van egy ilyen 20-30 fős board, ahol mindenki delegál be tagokat, úgyhogy nem fog az megtörténni, hogy Red Hat holnaptól elvisz az egész OpenStack-et. Tehát nem tudja elvinni az irányt, le tudja forkolni, de akkor meg valószínűleg nem tudja lenyomni a többieket ebbe a történetbe. Tehát itt jön be az open source-os modell, hogy nem csak a forráskód open source, hanem a teljes szervezeti felépítés is teljesen átlátható. Tehát innen igazából bárki lehet most a boardnak a tagja, például pont most indulnak a jelölési folyamatok, a boardtagot egy évre választanak, hogyha valaki lelkes és összebírja szedni a szavazatokat legális úton,
csalás nélkül. Most így hirtelen, azt hiszem januárban lesznek a választások, és akkor lehet bortag, mondjuk utána nagyon nem fog aludni, mert ugye az nem csak a címmel jár, hanem bizonyos kötelezettségekkel is. És ami nagyon fontos, hogy tényleg egy ilyen iparági összefogás épült rá. Erre van egy ilyen nagyon komoly összetett ökoszisztéma, tényleg ilyen a CERN benne van ebbe a sztoriba, akkor az ausztrál egyetemek, akkor különböző small business megoldások vannak, akik OpenStack-et használnak a világba. Ami nekem nagyon kedves egyébként, mert ideig a felhasználók közül, ugye a CERN-es adatközpont az egyébként itt van Budapesten, tehát Európában az egyik legnagyobb ismert OpenStack-es deployment az itt található Pesten, vagy hát Budán fönn ugye a Wignerbe, de ami nekem nagyon kedves, hogy a CERN mellett most bejött a BMW, mint felhasználó az OpenStack-be. És hogy ugye nekünk eddig az, hogy Wells Fargo, meg Comcast igazából nem sokat mondott, mert jó, hát nyilván ott Amerikában ismert nevek, de hát mi nem nagyon tudjuk hova tenni. De azért a BMW-t azt a legtöbbünk ismeri, sőt a menedzsment szinten azért könnyebb eladni a sztorit, mert ők meg használják is. Úgyhogy tudják hova kötni, hogy a OpenStack-et miért használjuk. És pont most volt Párizsban a summitunk novemberben, és kitoltak egy ilyen i8-as BMW-t a színpadra. És a BMW-s mérnök elmondta a történetet, hogy ők hogyan kezdtek el cloudozni. Ők nagyon ügyesek IT-ba, és nekiálltak egy saját cloudot fejleszteni. És ezzel így küzdöttek egy éven keresztül, amikor nem jutottak itt sehol, mert még mindig voltak problémák, amiket nem sikerült megoldani. És azt mondta ez a vezető, hogy ő hazament. Volt ott egy olyan rekszekrény, ami egy ilyen keret igazából, biztos mindenki látott már ilyet, és beletolt egy darab szervert, és föltelepített rá egy OpenStack-et, így maga, és egy hétig így játszott vele, utána visszament a céghez, és akkor így letette az asztalra, hogy akkor na, ő erre gondolt, hogy ezt kellett volna fejleszteni. És akkor innentől kezdve eldőlt a történet, hogy OpenStack lesz, és akkor BMW is beleállt a sztoriba, mert hogy ők igazából nem akarnak cloudot fejleszteni, ők végfelhasználók. Tehát ők azt a másik számítógépet építgetik, aminek négy kereke van. És hát innentől kezdve szerintem ez egy nagyon komoly történet, hogy ők elmondták, hogy ők nem is mennek el vendor irányba, tehát valószínűleg nem veszik meg a HP-nak, vagy a Mirantisnak, vagy akárki másnak a megoldását, mert ő azt mondja, hogy ő nem akar arra játszani, hogy majd a marketingesek meg a szélszesek eldöntik, hogy mi kerül be az ő termékébe, hanem ők azt mondták, hogy ők a Vanilla OpenStack-re építenek. Ezek olyan, mint hogyha most a Vanilla Linux kernelt ugye elkezdeném összerakosgatni. Igazából ők megtehetik, mert az IT csapata megvan hozzá, most már így valószínűleg elég jól elkezdtek ezzel foglalkozni. Úgyhogy ez is egy út, amit lehet választani. A másik nagyon fontos, hogy az OpenStack közösség az mekkora. Tehát ez egy folyamatosan növekvő szám, olyan 18 000 körül vagyunk. Ezt szerintem már túlhaladtuk, körülbelül 400 cég van benne ebbe a történetben, mint támogató, és 143 országban vagyunk jelen. A Rackspace-ek mutattak ilyen statisztikákat, hogy az Antarktiszon is már letöltötték az egyik OpenStack-es disztribúciót. Úgyhogy biztos ott olyan hideg van, aztán ráértek vele így játszani. Na és hogyha ki akarjátok próbálni a OpenStack-et, ugye erre többféle út van most már, azért látszik, hogy nem egy dobozos termék, amit tessék itt az OpenStack, és akkor telepítsük. A legegyszerűbb út az tényleg csak egy bankkártya kell, lehet, hogy még az se. Kell találni egy publikus felhőszolgáltató, aki OpenStack-ra épít, Rackspace, HP, OpenStack Marketplace weboldalon ott van, meg lehet ezt nézni. Be lehet regisztrálni 2 perc alatt, és lehet indítgatni a virtuális gépeket. Ugye ez a leggyorsabb útja arra, hogy kipróbáljunk egy OpenStack-et, hogy hogyan működik. Akkor van a geeky út, nem tudom mennyi időnk lesz majd a végén, meg hogy milyen lesz a netünk, lehet, hogy ebbe egy kicsit el fogunk játszani, hogy majd egy public felhőben megpróbálok egy ilyen private cloudot betelepíteni. Meglátjuk, hogy hova jutunk vele. De igazából, hogyha van normális netes kapcsolatunk, az körülbelül egy ilyen 30 perc alatt van egy úgynevezett DevStack disztribúció, igazából nem disztribúció, egy adag ilyen bash script az egész, amit egy virtuális gépbe vagy egy fizikai gépen, ahol van mondjuk egy Ubuntu vagy egy Red Hat, így elindítom, van egy tök fajék egyszerű konfigurációs fájlja, na ott lehet elrontani egyébként, de hogyha azt jól csináljuk, akkor nyomunk egy Entert, és akkor kimegyünk, iszunk egy kávét, vagy valamit, és egy 30 percen belül ott lesz egy működő OpenStack-ünk, akár a notebookon is, tehát hogy be lehet lépni a webes felületen, ott vannak a API-k,
és lehet használni. Nyilván egy notebooktól azért nem kell túl nagy failovert várni, meg nem kell azt képzelni, hogy hatalmas performanciát fog nyújtani, de arra, hogy az első lépéseket megtegyük, meg kicsit így beletúrjunk, arra tökéletes. A nehéz út, az szerintem igazából ilyen hetek, az, hogy ilyen package-ekből összerakosgatni a történetet. Mert oké, hogy mondjuk a Canonical is gyárt hozzá csomagokat, meg a Mirantisnak is van saját megoldása, meg a Red Hat is, de az, hogy tényleg jól működjön, meg hogy az ott valami több betelepüljön, azért annak kicsit így utána kell járni. És akkor ami igazából így működik, vagy néhány nap, akkor kell választani egy ilyen disztribúciót, mint például a Mirantis-é például, van ez a Fuel-es megoldásuk, ahol ők már így ezt összecsomagolták nekünk valamilyen szinten, és ott végig kell klatyingatni a telepítőt, és kapunk mit tudom, pár nap alatt egy ilyen 4-5 gépes klasztert, ugye ezt meg lehet tenni akár a HP-nak a megoldásával, és ezzel a HP Helion Community Edition-nel. Mondjuk az kicsit ilyen más scale-be működik, mert ott ami igazán jól működő pilotrendszer, az egy ilyen 10 nódtól kezd már úgy élni. De viszont utána azt lehet upgrade-elni cserébe. Tehát, hogy itt nyilván ezeknek a dolgoknak ára van. Ezt a deszteket elmesélem, hogyha valaki kedvet kap hozzá, itt jön a hétvége, és így rengeteg idő lesz ezekkel foglalkozni, hogy tényleg kell egy ilyen valamilyen támogatott operációs rendszert elindítani. A Ubuntu-ban én azt próbálom, hogy a 12.04-en már senki ne próbálkozzon, mert nem lesz sikerélménye, de a Trustin tök jól le fog futni ez a script. Ugye le kell a GitHub-ból klónozni ezt a devsteket, és utána ezt a stackeshával el kell indítani a történetet, és szépen föl fogja magát telepíteni. Hogyha esetleg mégis valami kérdés merül föl, vagy nem sikerül, akkor rengeteg olyan fórum van, ahol lehet kérdezni, van ez a s.openstack.org, ez olyan, mint a Stack Overflow, csak kifejezetten OpenStack-re van kihegyezve, ott lehet kérdezni, hogyha nagyon nem válaszolnak, akkor szóljatok nekem, és akkor én odahatok egyébként, mert akkor néha van ilyen. Tehát, hogyha szerintem most próbálom megkérdezgetni, most olyan pulykaevés ünnep van kint az USA-ba, tehát hogy ott a fű nem nő. És hát most tök jó volt, mert így lehetett így mással is foglalkozni, mert most mindenki szabadságon van. De vannak levelező listák, ott is lehet kérdezni rengeteg területen, tehát az infrastruktúrától kezdve fejlesztésig mindenre van, meg ami nekem nagyon tetszik, hogy IRC csatornákon, tehát én ilyen régi vágású srác, hogy 90-es évek végén rengeteget játszottunk, meglökdöstük ki egymást a különböző rendszerekből, de hogy a fejlesztéshez mai napig ezt használjuk, és tök jól működik, meetingeket tartunk rajta, tehát hogy ez a infrastruktúra itt van. És hogyha valaki nagyon-nagyon kedvet kapott hozzá, és esetleg olyan cégnél dolgozik, akik támogatják a utazást, akkor én azt tudom javasolni, egy ilyen summitot mindenféleképpen érdekes kipróbálni. Vancouverben lesz a következő, hát így megyünk körbe a Földön. Viszont, hogyha esetleg a cég mégse támogatná, viszont valaki nagyon lelkes, akkor én azt tudom javasolni, hogy van egy úgynevezett ilyen Travel Support program, amit a Foundation futtat, mindig erre találnak valami szponzort, és hogyha valaki letett valamit az asztalra, lehet jelentkezni. Tehát, hogy kontribuált vissza kódot, vagy dokumentációt, tehát azért, hogy nem kell fejlesztőnek lenni hozzá. Tehát aki sysadmin a infrastruktúrába is nagyon örülnénk, hogyha valaki be tudna segíteni. Tehát, hogyha látszik a kontribúció, meg látszik, hogy megjelenik a neve így a közösségben, akkor az eléggé előre rangsorolja ezt. Nagyjából úgy kell elképzelni, hogy erre van egy ilyen jelentkezés folyamat, mert szerintem pont a Vancouverre az most már így késő nekiállni, de a következő az Tokióban lesz, ami szintén egy izgalmas célpont. Arra még van esély, hogyha valaki most elkezd el foglalkozni, és van egy ilyen jelentkezési űrlap, amit ki kell tölteni, és van egy ilyen 7-8 fős ilyen komitté, aki ezt elbírálja. Én mondjuk benne vagyok pont ebben a komittében, úgyhogy szoktam látni a jelentkezéseket. Hogyha valaki csinál valamit, én azt mondom, hogy van esély, tehát hogy érdemes megpróbálni, mert hogyha ez így fejbe összeszorozzuk, hogy mennyibe kerül egy ilyen Vancouver, egy ilyen Tokió út, még a repülőjét azt így ki lehet fizetni, mert az ember így elnyomorog azt a pár órát ott a repülőn, de hogy igazából a szállások azok ilyen horror költségben szoktak lenni. Persze nyilván lehet Airbnb-zni, meg vannak ilyen alternatív megoldások, amit én, hát végül is ki mit szeret. Tehát nem biztos, hogy mindenhol biztonságos a legolcsóbb Airbnb-t kivenni. Én ezt szoktuk mondani.
Jó, tehát hogy nagyjából most így bevezetésnek szerintem ennyit akartam mondani az OpenStack-ről, így átadom a kollégának a terepet, nem tudom mennyire léptem túl az időt, és a végén, hogyha netet összebírjuk lőni valamennyire, akkor lehet, hogy megpróbálunk, hogyha van rá érdeklődés egy ilyen DevStack-et, így legalább elindítani, hogy mennyire működik a sztori, meg itt leszek, és akkor kérdezzetek nyugodtan, akkor beszélgessünk. Köszönöm szépen!